5 másodperc horror, és ami mögötte van. Szerintem az összes közül a legbeszaratósabb vámpíros film Murnau Nosferatuja volt. Van egy jelenet, amikor a várkastély sötét folyosójára néző ajtóból tűnik elő a rém, így pusztán csak fény és árny játékából összerettenetté a némafilm barna hangja. Eme mestermű után csak gyenge utánzat a próbálkozásom, de legalább igazi vámpírral készítettem a felvételt, nem egy jóképű színésszel. Szegény bőregérnek persze nem voltak átó szándékai, csak annyi kérése, hogy hagyjam őt békén a sötétség nyugalmában, amit tiszteletbe is vettem, és nem kekeckedtem több újrafelvétellel. Lássuk tehát a medvét, akarom mondani a denevért. Amúgy a rőt vérszopó denevér, becsületes tudományos nevén Desmodus rotundus nem egy olyan fajzat, ami képes lenne kiszippantani egy ember 5 liternyi vérét egy hőrpintéssel. Ha zümmögne, úgy csapnánk agyon, mint egy túlsúlyos és szőrös szonyogot. Eme halálnám elkerülése érdekében nem ad ki semmi hangot, sőt, kerül minden olyan feltűnősködést, amely egy kelet-európai self-made-ban feltétlen velejárója. Ehhez szép csendben, a földön kúszva közelíti meg áldozatát, majd borotva éles fogaival fájdalommentesen nyitja meg a vérrényrendszer csapját. Ez a denevérfaj Dél- és Közép-Amerikában él, és rendszeresen paráztatja az USA bevándorlóktól rettegő lakosságát északi terjedésével, amelyet éppen ők idéznek elő, tevékeny szerepet vállalva a globális felmelegítésben. De miért is a para? Nem a vámpírkodás, hanem az a probléma, ami sok más vérszívóval. Betegség terjesztése. Amely betegség tényleg elég durva. Ez a veszettség. Nem ok nélküli a riadalom, bár nem több a veszettséggel fertőzött vámpírdenevér, mint más denevér, de a vérszipolyozó életmódjuk az emberre is veszélyesre teszi őket. Írtják is rendesen a vérfüggő bőregereket, nem adva esélyt arra, hogy jobban megismerjük őket. Pedig sok más érdekességet is tartogat számunkra ez a faj. Például az egyik legismertebb képviselői az altruizmus, vagyis önzetlenség viselkedésének. Szeresd fel denevéred, szól a parancsolat, amelynek következményeként a vámpírkodásban aznap sikeres denevérek megetetik a hoppon függő társaikat. Vagy legközelebb viszont. Miután rendkívül gyors az anyagcseréjük és nem is bírják sokáig az éltető folyadék nélkül, ez a fajta kölcsönös segítség közösségi előnyt jelenthet a túlélésben.